a rózsafüzért ábrázolja idén a visegrádi virágszőnyeg. Az úrnapi virágszőnyeg készítése mélyen gyökerező hagyomány Visegrádon, amely minden évben különleges esemény a helyi közösség számára. Az idei ünnepen a keresztelő Szent János plébánia templomban ismét csodálatos virágszőnyeggel tisztelegtek az oltári szentség előtt. Hálát adunk Istennek, hogy idén is elkészíthettük az úrnapi virágszőnyeget. Úrnapja az oltári szentség ünnepe, azt ünnepeljük, hogy az Úr Jézus a kenyér és a bor színe alatt itt van velünk, itt van közöttünk a mindennapi életünkben. Az Úr napja más néven Krisztus szenteste és szentvére ünnepe egy jelentős keresztény ünnep, amely az oltári szentség tiszteletére szolgál. A katolikus egyházban az Úr napját a pünkösd utáni második csütörtökön ünneplik, bár sok országban és közösségben a vasárnapi ünneplés vált általánossá a hívők részvétele miatt. Az Úr napja különleges alkalom a hívek számára, hogy hálát adjanak Isten jelenlétéért az Eukarisztiában, és kifejezzék tiszteletüket Jézus Krisztus iránt. Az ünnep egyik leglátványosabb eleme az eukarisztikus körmenet, amely során a hívek az oltári szentséget viszik a templomok és utcák körül, imádkozva és énekelve. Ez a körmenet szimbolizálja Krisztus jelenlétét a világban. A virágszőnyeg egy tisztelgés az Isten, az Úr Jézus előtt. A jövő év, a 2025-ös egy jubileumi év lesz, ezért Ferenc pápa az idei évet egy felkészülési évnek szentelte, az imádság évének. A virágszőnyeg ezt akarja jelképezni, körben a szegénynél a rózsafűzért láthatjuk itt elől a kereszt, és az 5 tized látható rajta. A virágszőnyeg készítése egy szép és hagyományos szokás, amely számos helyen kíséri az úrnapi ünnepségeket. Különösen Európában, például Spanyolországban, Olaszországban és Magyarországon a templomok és utcák virágszőnyegekkel díszítése a hívők tiszteletét és szeretetét fejezi ki Jézus Krisztus iránt. A színeknek is mély jelentősége van a virágszőnyegen. A rózsaszín az örvendetes rózsafűzért, a piros a fájdalmas rózsafüzért, a fehér a dicsőséges rózsafüzért jelképezi, mondta el Szabóni Maier Katalin. És a középső minta pedig egy szív motívumból indul ki, egy szív formájú 4 szirmú virágot terveztem. A szív pedig azért, mert az imádság akkor ér valamit, akkor az igazi, hogyha a szívünkből jön. Tehát ezt akarja a szőnyeg kifejezni. Az elkészítése az több napig tart az előkészületi munkákkal együtt. Nagyon sokan részt vesznek a tennivalókban, a munkákban. A végső a szőnyegnek a lerakása, ugye már a moha szőnyeget le kell tenni, a plébánia padlásról előtte lehozni, mert ezt minden évben eltesszük a mohát, ami a szőnyegnek az alapja. A további munkafolyamatokban összegyűjtik, levágják a virágok szárait, és színek szerint rendezik. Ezt követően kezdődik a mintának a lerakása. Szabóni Maier Katalin elmondta, hogy egy méretarányos tervet készített a végleges kinézetről, ez alapján pedig sablonokat, hogy gyorsabban haladjon a munkafolyamat. Segítők is jöttek szép számmal, úgyhogy ilyenkor a közösség összefog, és a legnagyobb érdeme az, hogy összefogunk, tehát egy közösségi összefogással készül a virágszőnyeg.